Sziasztok, én Ricsi vagyok. Dominika a múltkori bombonos adásban, amit oda kattintva tudtok majd megnézni, már említette nektek a csokoládé temperálását és annak jelentőségét. Ha nem temperálnánk, nem lenne szép csokitorta, isler vagy bármilyen bombon, foltok, repedések matfelület nélkül. Ez az édesipar egyik legjelentősebb eljárása, de a mi szakmánkban is kult szerepe van. De mit is csinálunk ilyenkor? Persze nem festéket öntünk bele, csak a kakaóvaj és most káromkodni fogok kristály szerkezetével játszunk. Ez pusztán annyit jelent, hogy attól függően mit csinálunk vele, olvasztjuk vagy hűtjük, olyan alakot vesz fel. Persze nyilvánvaló, ha valami meleg, akkor folyik, ha hideg, akkor pedig szilárd, viszont itt jön a lényeg. Ugyanis csokoládé típustól függ, hogy hány fokra kell olvasztani és temperálni azt, ugyanis a kívánt fényes, szilárd, foltmentes hatást csak ezen határok betartásával lehet elérni. Nincsenek nagy különbségek, mégis elengedhetetlen lépések ezek. Temperálni háromféleképpen lehet, és csokoládéból is 3 alapvető típus létezik. Viszont nehogy rámunjatok a videó végére, hívtam egy kis segítséget is, reméljük nem mondanak nagy butaságot. Ne aggódj, csak annyira, mint a te mondanád. Köszi. Jól van, elég volt. Én kezdem. Beszélek a legáltalánosabb temperálási módszerről, a táblázásról. Utána kitérek az étcsokira is. A táblázással gyakorlatilag keverjük a csokit, ehhez egy spakli és mondjuk egy kenők is kell. Ezt márványlapon szokták csinálni, mert nem melegszik át, viszont emiatt ne szaladjatok a sírköveshez, egy sima, tiszta, száraz felületű asztal is megteszi. Mi persze most is Dominika sokat látott akrillapját használjuk, ami ugyan melegedős, ezért kevésbé alkalmas temperálásra, viszont még ha tovább is tart, legalább meg lehet oldani. A spaklival vagy habkártyával szétkenjük a csoki felét a lapon, majd a kenőkéssel összehúzzuk. Ezt addig ismételjük, míg nem kezd el sűrűsödni, és akkor belekeverjük a maradék még meleg csokiba. Igazából nem lehet elrontani, pont olyan, mint levest keverni, miközben főzzük, a lényeg a folyamatos mozgatás. A hőfokot hőmérővel ellenőrizzük, és most elmondom nektek az étcsokinál mire kell figyelni. Rendszerint 40 fokra melegítjük, legegyszerűbb mikrózni, de csak rövid szakaszokban, mert megég. Fajtától és márkától függően azért vannak eltérések, akár 50 fok is lehet az ajánlott olvasztási hőfok, ennek azért utána kell járni. A visszatemperálási hőfok pedig 31. Azt azért ne felejtsük ki, hogy nem minden csoki, ami annak látszik. Ugyanis a Magyar Élelmiszerkönyv nagyon részletesen szabályozza, mit is nevezhetünk csokinak. Alapvetően kakaóból, kakaóvajból és cukrokból áll, azonban a legfontosabb szabály, amiről az emberek nagy része jóformán nem is hall, az úgynevezett 5%-os szabály. Ez kimondja, hogy a különféle csokoládékban előírt kakaóvaj mennyiséget csak 5%-ban lehet növényi zsírral helyettesíteni. Amiben több van, vagy más szabálynak sem felel meg, egyszerűen nem nevezhetők csokoládénak. Ezek például a bevonó masszák is, de naphoz, ha csorolhatnánk, inkább térjünk ki kicsit az oltásra. Na nem a védőoltásra, hanem a temperálás másik formájára. Csak azért nevezzük oltásnak, mert a szilárd csoki kristály szerkezetével oltjuk be az olvasztott csokiét. Mert hogy a megolvasztott csokiba beleszórjuk a még szilárdat, és elkeverjük benne. Lemérjük a hőfokát, és ezt addig ismételjük, míg el nem érjük a csoki számára megfelelő hőfokot. Ez a tejcsoki esetében 31 fok. A tejcsoki nem sokban különbözik az éttől, tejpor vagy más tejterméket tesznek bele gyártása során. Jó, rendben van, most már te jössz. Ez az, végre, én jövök. Bár lenyúltátok a legjobb részeket, ugyanis nekem már csak a gépi temperálás maradt, amit maximum Csárinál tudnék most nektek megmutatni, az umpalumpákkal. Persze, majd a messzi-messzi galaxisban, nem? Gyerekek, a kettő tök más film. Mindegy. A gépi temperálás a legdrágább, de a leghatásosabb opció is, néhány százezer forinttól több millió forintig is elmegy egy ilyen masina ára. Viszont ez egy előre beállított hőfokra temperálja a csokoládét, hogy azt már csak használni kelljen. Fehér csoki esetében ez például 28 fok. Itt érdemes megjegyezni, hogy hatalmas minőségbeli különbségek lehetnek a kakaóvaj helyett használt növényi zsírok mennyiségétől függően. Ja, és csak is kizárólag azt lehet fehér csokoládénak nevezni, amiben kakaóvaj van. De mi is a kakaóvaj? Lényegében a kakaóba legértékesebb része, ez határozza meg a csokoládé minőségét. Szobahőmérsékleten teljesen szilárd, vajszínű, nagyon enyhén csoki ízű. A kozmetika ipar is előszeretettel használja fel mindenféle női kenceficékhez. Csokoládéval foglalkozni külön tudomány. Mi most a fiúkkal szerettünk volna a számotokra talán legfontosabb infókat átadni. Köszi srácok, most már leléphettek, és nektek is köszönöm, hogy velünk tartottatok. Kommentekben írjátok le nekünk, milyen témában szeretnétek még ehhez hasonló videókat látni. Ha szimpatikusak voltunk a vendégszereplőimmel, nyomjatok egy lájkot, és nagyon örülünk, ha fel is iratkoztok. Legközelebb találkozunk, sziasztok!